Miért a rali? Ez nem egy egyszerű kérdés számomra. Abból a szempontból, hogy nekem nem volt egy gyerekkori élményem, mint a legtöbb embernek, hiszen nálunk a rali az ugye Siófokon nem egy túl népszerű vagy ismert sport. Viszont visszakanyarodnék egy kicsit a gyerekkoromhoz, hogy én nagyon fiatalon már vonzottam mindenféle jármű iránt, aminek kereke volt és lehetett vezetni. Ahogy tudtam, én tényleg nagyon fiatalon vezettem mindent, aminek tényleg kereke volt. Motorozni szerettem volna leginkább, tehát ez a 90-es évek elején, 10 pár évesen nekem inkább a terepmotorozás volt, amit szerettem volna versenyszerűen űzni. Ezt a szüleim nem engedték, szerencsére. És hát ugye vezettem, amit csak tudtam. Ahogy meglett a jogosítványom, ugye már közúton is tudtam vezetni. Nagyon sokat vezettem. Akkor még voltak telek, havak, vagy hó. Nagyon sok, szinte minden este kijártunk hóautózni. Ugye nálunk itt nagy szerpentinek nincsenek, de ahol tudtunk, ott csapattuk. És valahol, azt mondom, hogy egyszer, ugye Ádám közel van hozzánk a Rallycross, ugye akkor még OB versenyek mentek itt. Oda jártam, voltam párszor kint édesapámmal. Ott láttam talán először versenyautót életemben, élőben. És egyszer talán a 2000-es évek elején volt egy Veszprém Rally, ahova valamiért elmentünk, így haverokkal. És akkor ott láttam Janikát a 206 VRC-vel menni, és így igazából az nagyon megfogott, hogy Murván, hogy ilyen tempóval lehet menni, az ilyen hihetetlen volt számomra. Nagyon megtetszett, és hát szerettem gyorsan menni, amennyire csak lehetett ugye közúton, illetve amennyire a kressz szabályok engedték. És 2002-ben jött el az hát számomra talán mérföldkőnek mondható dolog, hogy édesapámnak gyerekkori barátja rendezett itt a környékben egy nagyon amatőr szlalom versenyt, és ott elindultam a család mindkét autójával, egy külön kategória volt a köpcenti besorolás miatt, és megnyertem ott mindkét kategóriát és az abszolútot is, és akkor nekiálltam keresni azt a lehetőséget, hogy hol vannak még ilyen szlalomversenyek, és akkor eljártam. Egész jó eredmények voltak, általában meg tudtam nyerni a kategóriát, meg az abszolútot is. És valahol itt kezdődött el az én autós pályafutásom. És így szép fokozatosan, akkor már ugye bejött ez az internetes világ, próbáltam keresni azt, hogy tehát egyre több videót lehetett ugye már megtekinteni, és akkor tudatosult bennem az, hogy van ez a rally. És nagyon tetszett, és úgy gondoltam, hogy ez nekem jó lenne, vagy hogy ezt szeretném csinálni, és akkor nekiálltam ennek kitaposni az útját. Ugye nálam nem volt ez amit az előbb említettem, ez a klasszikus, hogy a apuka, a rokon, a bárki, szomszéd versenyzett volna, vagy bármilyen csapat itt a környékben lett volna, ahol lehetett volna menni komálosként, gyerekként, ilyen műhelylátogatás, szerelés, segíteni, tehát ilyen nem volt. És akkor kerestem ugye lehetőséget, és 2005-ben tudtam először, 2004-ben tudtam először indulni rendes versenyen, bukócsős autóval, ez a pécsi hegyi verseny volt, ugye ez még régi, a klasszikus hegyi pályán. Ott mentem egy 1.6-os Skoda Feliciával, N csoportba, mind a 75 lóerővel, a 160 lóerős Hondák ellen, de nagyon jó volt, tehát ez egy nagyon pozitív élmény számomra, és meghatározó is. Ott mentem először vizes gumival, ugye előtte nem nagyon tudtam róla, hogy tehát vannak ilyen különböző fajta gumik, hogy akár keménység, akár a különböző felületekre. És tudom, hogy az utcán nem szerettem menni vízen, mert nagyon csúszott már, nem azt, hogy nagyon csúszott, hanem kiszámíthatatlanul csúszott. És ott felrakták a vízes gumit, és kérdeztem, hogy ezzel hogy kell menni. Vagy hogy mit csináljak ezzel. Mondták, hogy ne foglalkozz vele. Egyrészt a víz alatt száraz, másrészt a gumi tudni fogja, tehát mintha szárazon mennél, és ez így is lett.
Úgyhogy ez volt az első ilyen meghatározó versenysport, vagy nem rally, mert ugye hegyi verseny volt, de autósport élmény, amit belülről éltem meg. Majd ezt követően még a Mikolásról indultam ugyanezzel az autóval, tök jó voltam, eddig mentünk, nagyon jó eredményünk is volt, aztán a műszaki hiba miatt kiestünk. És ugye ebbe az időszakban, ugye ez a Szelepnél volt ez a 2004-es, ez a két verseny, és ugye a Grácz Feri Szelepnél volt a csapatvezető, és akkor én őt itt ismertem meg, és ő nekem nagyon sokat segített, meg segít a mai napig az egész pályafutásom során. Hát ez nem volt egyszerű dolog. Ugye nincs hagyomány a környékünkön, ez nem volt. Tehát én nagyon sokat kilincseltem annak idején, hogy ez létrejöjjön. Volt olyan hely, ahol szinte páros lábbal rúgtak ki, hogy menjek a Tescohoz, meg ilyen szövegek. De viszont volt olyan hely, ahol a végén mondták, hogy kirúgtunk az ajtón, bejöttél az ablakon, és így tovább, és akkor végén, hogy jó, tehát hogy segítünk valahogy. Nem volt egyszerű. Egyébként akkor a főiskolára jártam, és tehát rendesen a főiskola igazgatójának is írtam levelet, hogy szerintem ez tök jó dolog lenne, ha támogatná az egyik diákát, és támogattak is a főiskola. Tehát mindent megpróbáltam, mert egyszerűen más lehetőség nem volt. Tehát az, hogy itthonról elvinni úgy, és abból megoldani, az nem volt járható út. Úgyhogy nekem kellett ezt valamilyen szinten teljesen megoldanom. Sokat kilincseltem nagyon. Tehát ebből a szempontból nagyon nehéz volt elindulni. Folytatni is nagyon nehéz volt, de minél többet csinál az ember, és minél többet tesz le az asztalra, és aki először kirúgott, és látja, hogy te küzdesz tovább, és mész, és még eredménye is van, megvan rá az esély, hogy utána azt mondják, hogy jó, akkor figyelj, akkor segítünk, mert ez nem csak egy hóbort, vagy egy ilyen hirtelen légből kapott ötlet, hanem hogy ezt tényleg komolyan gondolod. Ami meghatározó volt egyébként annak idején, tehát egyrészt az, hogy amit az előbb mondtam, ez a vizes dolog, meg az, hogy tök jó eredménnyel tudtam felmenni. Sőt, amikor ugye volt ilyen tréning, és utcai kocsival mentem fel, és egyedül ültem az autóba, és ugye nem értem az időmet, és utána kérdeztem a többiektől ott, hogy ez milyen. És akkor mondták, hogy hát, mikor mentél, vagy hogy. Hát mondom, most az utcai autóban. És akkor mondták, hogy ez nagyon jó. Meg még azért volt ott egy-két momentum, ami nagyon jól esett, de igazából az nem az, amire... Tehát most az, hogy el tudtam indulni, biztos, hogy madarat lehetett volna velem fogadni, de nem is azt tekintem én annyira az első olyan nagy lépésnek, hogy hű el tudtam indulni. Ez 2005-ben volt, ugye, ahogy vége lett a Mikolásolyanak 2004-ben, utána nekiálltam ugye keresni azt a lehetőséget, hogy hogyan tovább, ugye Rally 2, Rally 3, és akkor már Grácz Feri ugye jelen volt az életemben, vagy a pályafutásomban, és ő mondta, hogy ne foglalkozzak ilyenekkel, hanem hogy menjek Rally 1-be az Ignész kupába. Azt se tudtam mi az, de ugye akkor ott már volt tapasztalata. Ugye a jó barátja Büki Ernő volt, és hát Büki Ernő jó barátja, és az Ernő ugye a rangalacikáikat segítette, és akkor így ők mentek már az Oli Sanyinál az Ignész kupában, és akkor oda keveredtem én is így ez a kapcsolatok által, és akkor a Sanyinál tudtam indulni 2005-ben Budapest Rallyn először rendes rally versenyen, ugye ez már ORB volt, normális homológ odavaló autóval, ebbe az Ignész kupában. És ez egy óriási dolog volt számomra. Én ezt tekintem annak, hogy az volt az első verseny tényleg, ahol elindult ténylegesen valami. És ez már saját autó volt? Így van, a saját autó volt, ott ugye családi segítséggel nagy nehezen hozzá tudtunk jutni egy ilyen autóhoz, de hát ez főleg a mai mércéhez nézve, ezek ilyen, tehát annyira bagatell összegbe került egy ilyen autó, az tényleg egy kezdőautó volt. Tehát így ebből a szempontból is, meg egy a teljesítmény, tehát az mindenben egy olyan autó volt, hogy azzal lehet megtanulni rallizni, az egy ideális kezdőautó volt.
És ugye ez 2005 Budapest Rally, azt mondom, hogy hát nem tudom, hogy az első gyorsasági volt, de talán még az első is volt Cered. Ugye akkor Salgóba is felment a Budapest Rally, azt hiszem az első napja. És ott nagyon jól lejöttünk. Ugye mi Matador gumikkal mentünk, a többiek Pirellivel, és lejöttünk a gyorsaságiról, füstöltek a fékek. Én nem tudtam, hogy mi ez, csak úristen kigyulladt az autó, mondták, hogy ne aggódjál, ezt majd mindjárt abba hagyja. De hogy nagyon jó időt mentünk, azt hiszem a Nagyváradi Zsolt mögött azt hiszem második időt jöttünk, a Lacikát is megvertük, meg hát csomó, akik ott indultak. És ez ott nagyon jó érzés volt, hogy ilyen jó időt tudtunk menni. Nem tudom már, tehát hogy végeztünk az egész verseny tekintetében, de az egy óriási élmény volt, hogy ott sikerült végre valahára elrajtolni, és egy normális autóval, a normális körülmények között. És egyébként érdekessége ugye, hogy tehát a Matador az tehát lényegesen olcsóbb volt, mint egy Pirelli. És a következő verseny Mecsek Rally volt, és nagyon sok Ignis kupás, aki Pirellivel ment előtte, azok Matadorral indultak a Mecsek Rallyn, mert hogy biztos az olyan nagyon jó gumi. Ugye az Ignis azért az autó az nagyon barátságosan viselkedett, tehát valamilyen szinten ebből a szempontból megbocsájtó volt, tehát lehetett vele játszani, lehetett vele kicsit azért csúszkálni. Igaz, hogy a 99 lóereje nem szerette, tehát ő jobban szerette, ha íven megy az ember, és tényleg a lendületet használja. De így összességében azt mondom, hogy nagyon jól, tehát könnyen és nagyon, nagyon jól vezethető autó volt. Annak ellenére, ugye, hogy mindenki mondta, hogy ez egy gyufás doboz, meg telefonfülke, meg mindenféle ilyen becenevei voltak az autónak, de nagyon barátságos volt. És tényleg egy kopp egyszerű futómű volt, tehát igazából az egész autószéria volt. De mégis nagyon jól lehetett vele menni, és megbízható autó volt. Hát az úgy volt, hogy ugye 2005-ben mentünk ugye Budapest Rallyn, Mecsek Rallyn, és ugye az Zemplén Rally volt még év végén, amire már nem volt pénzünk, nem tudtunk menni, és akkor a Suzuki-tól jött egy olyan lehetőség, ugye nézték az eredményeimet, hogy akkor segítenek abba, hogy el tudjuk indulni az Zemplén Rallyn. Ez így is lett, és akkor még egy navigátort is delegáltak mellém, a Holzer Dánielt, és az Zemplénbe Danival mentünk. És ez egy óriási szó volt akkor számomra, mert ugye Dani navigátorként és pilotaként is egy nagyon tapasztalt rallis volt, és gyakorlatilag ő tanított meg a pályafeldolgozás, a pályafelírásra, mire figyeljek oda, mik a fontos információk, hogyan rakjam össze az egész pályát, hogy dolgozzam fel. Utána 2006-ban mentünk ugye Galuska Szabival. Ott volt még egy olyan momentum, amikor a Duna-Alba Rally volt, ugye Dunavárosban volt a prológ, és akkor a fehérvároni murvás pályáink mentünk, és vezettük az Ignis kupát ott. És egyszer csak megláttunk a pályán szélén egy Honda Civicet, aki előttünk volt, mi voltunk a második a Ken2-ben. Ugye kiesett ott valamiért, és akkor emlékszem, hogy a Galuska Szabi ott üvöltött velem, hogy nagyon észre menjél, mert vezetjük az N2-t. És akkor ez is egy meghatározó pillanat volt számomra, hogy nem csak az Ignis kupát, hanem már az N2-t vezetjük, úgyhogy gyakorlatilag akkor volt talán így egy szezon bennem. Az nagyon jó volt. És akkor meg is nyertük az N2-t. Ez az első ilyen idézőjelben komolyabb eredmény. Végigcsináltuk a 2006-ot, nem is tudom, hogy végeztünk valahol a dobogon. És akkor 2007 volt az az év, amikor ugye mentünk ugye a Dáviddal, Ferenci Lacival, meg a Kocsis Gyurival, akkor mentem először. Hát akkor ez navigátor szempontból egy kicsit ilyen vegyes év volt. Viszont akkor jött el talán az az év és az a fajta tapasztalat már az Ignis-szel, hogy meg tudtuk nyerni az Ignis kupát, és az N2-t, és a Murva kupát, tehát gyakorlatilag ott mindent beúztunk, amit lehetett. Akkor nagyon jól tudtunk menni, gyorsan tudtunk menni ezzel az autóval. Nagyon sokszor ért bennünket mindenféle vád, hogy ezek az autók ezek biztos csalósak, mert hogy a sokkal erősebb egyéb márkájú autókkal nem tudtak minket utolérni.
És 2007-ben volt az Miskolc Rallyn, ahol aztán megnyertük az N3-at is, tehát N2-t, N3-at. Ugye ott azért a Honda Type-rek 220-40, nem tudom hány lóerővel, mi 99 lóerővel mentünk. Ezeket megvertük, és akkor az verseny végén elvittek minket bontani, és mondták, hogy szétszedik a motort, ugye köpcentit, nem tudom, mindent megnéznek. És akkor ugye félrehívtak engem a Suzuki-tól, hogy nem muszáj bevinnünk a bontásra az autót. Ha én azt mondom, akkor inkább most állítsuk meg ezt a folyamatot, de hogyha én azt mondom, hogy vigyük be bontásra, és az autóm találnak valamit a motorban, tehát amit bontanak, akkor szinte utcán se járatok Suzuki-val, nem hogy versenyautóval. Nem mondtam, hogy nyugodtan, hát ahogy ez a gyárba össze lett rakva ez a kocsi. Szétszették, és tényleg úgy is volt. És akkor is hát nagyjából belenyugodtak a kedélyek, vagy hát itt sok mindenki megnyugodott, hogy nincs itt semmiféle turpiság ebbe az egész sztoriba. Hát én gondolom, hogy tehát én legalábbis ott ismertem meg nagyjából mindenkit ebbe a rallis világba. A versenyzőket, az ellenfeleket, a sportbírókat, a versenyigazgatót, tehát mindenkit, aki ez az egész ralliba él és tevékenykedik. Van az Ignis kupán belül, én gondolom, hogy egy egészséges rivalizálás volt. Tehát sokkal inkább ellenfelek voltunk, mint ellenségek, tehát ilyen abszolút nem volt. Ugye fiatalok voltunk, nagyjából mindenki fiatal volt. Simán tudtunk együtt kajálni, vagy este sörözni, vagy bármi ilyesmit, és akkor utána ugye versenyezni. Abban az időben még úgy volt, ugye, hogy előtte lévő hétvégén volt a pályabejárás, és azt követő hétvégén a verseny. Tehát ez egy mondhatni családias légkör volt, meg egy tényleg egy ilyen kis szűk társaság volt. Igen, felmerült, hogy tovább kéne lépni. Nagyjából mindenki mondta, ne ragadjak le ezen a szinten, N2. De ugye ehhez is nagyon nehezen volt meg azért az a háttér, amit megkövetelt az, hogy egy egész bajnokság, egy egész évet tudjunk menni a bajnokságban. Ugye Sanyinál versenyeztünk, és ugye akkor már neki meg volt a Swift Super 1006, és az Ignis Super 1006 az előző autója. Akkor az ugye ott volt a műhelyben, és ugye szerették volna ugye a Suzuki gyártól is, hogy én menjek az Ignis Super 1006-tal. Ugye ez egy bérautó volt idézőjelben számomra. Hát ők hozzájárultak a versenyzés költségéhez. Azt nem tudom mennyivel, meg hogyan, de nekünk meg volt egy összeg, hogy mennyit kell vinni az autó kvázi bérleti díjára. Abban az időben hát nem nagyon tudtuk azt, hogy mi mennyibe kerül, tehát nem kértünk árajánlatot senkitől. Mi elhittük, amit mondtak, de ez szerintem az nagyjából így is volt. Tehát egy támogatott áron tudtunk menni 2008-ban az Ignis Super 1006-ossal. Sima N2-es Ignis és a Super 1006. Hát, mint hogyha meginnál ezt a pohár vizet, vagy egy ilyen pohár viszkit. Óriási, tehát a különbség. Figyelj, én abból indultam ki, meg amely napig bármilyen autóval megyek, abból indulok ki, hogy 4 kereke van, és a kormányt ugyanarra kell forgatni. De hát ez egy nagyon leegyszerűsített dolog természetesen. Az Ignis, az NS, az gyakorlatilag, mint a beleülsz egy Cop széria autóba, amivel mész boltba, csak van egy verseny, idézőjelben versenygátló, de hát az is egy itthon csinált sportgátló. Nagyjából ennyi. Meg egy fékbetét, tehát ilyen dolgok. A Super 1006, azt viszont a gyárban arra fejlesztették, hogy ez egy versenyautó legyen. Tehát annyi köze van a két autónak egymáshoz, hogy azt hiszem a 4 lámpája ugyanaz, talán az első szélvédő. Tehát körülbelül ennyi, ami ugyanaz a két autóban, teljesen más volt. Ugye először vitt vele a Sanyi, az Olli, hogy megmutassa, hogy milyen ez az autó, és tehát emlékezetes volt számomra. Jelentünk, és mondta, hogy figyelj, ez az autót ne úgy képzeld el, mint amit eddig vezettél, hogy finoman, kuplungolva, tehát odafigyelsz, ne recsegjen a váltó, minden oda kell figyelni. És akkor mondta, hogy figyelj, ez az autót, ezt nem akarom kimondani, teljesen az volt, de ezt aszni kell, ezt az autót. És akkor tényleg így volt, hogy ültem mellette, mentünk, vezetett, és akkor ting, ding, ding,
Tehát minden olyan erőteljesen kellett használni az autót. Borzasztóan erős volt, valami 220 lóerő, 1.6-os szívómotor, első kerékhajtás, merev hátsó híd. Nagyon erős és egy nagyon élvezetes autó volt. Tehát egy kőkemény, gyári építésű alsó versenyautó. Óriási élmény volt. Maga a hangja és hogy az alapjáraton is, ahogy szólt, fordulaton, ahogy üvöltött, óriási élmény volt vele menni. Nagyon jó, hát az első két verseny, Eger-Miskolc, nagyon jó eredményeink voltak, ilyen részeredményeink. Nem volt annyi pénzünk, hogy ezt tudjuk normálisan csinálni, tehát alig tudtuk azt a kedvezményes bérleti díjat is kiköhögni. Olyan gumikkal mentünk, hogy tehát tényleg ilyen megbarnult, nem tudom hány éves gumikkal. De mégis nagyon jó volt, élveztük. Óriási volt. Ezért ilyen csonka év is lett, mert nem tudtuk normálisan megcsinálni, nem tudtunk utána már indulni, mert már tehát nem volt annyi, amennyi kellett volna ahhoz, hogy azzal is így menjünk. Úgyhogy ezt így sajnálom, azt, hogy ezt nem tudtuk annak idején ezt kiaknázni, ezt a lehetőséget, hogy azzal az autóval lehetett volna menni egy komplett magyar bajnoki szezont. Ugye akkor nagyon erős volt, kakusszék mentek, pálinkás motor, akkor még azt hiszem nem azzal jött, de lehet, hogy néha nem tudom, Ollésonyi. Tehát ezért ez komoly brigád volt, és mindenki gyorsan ment, és azért ezekkel az autókkal lehetett nagyon gyorsan menni. Hát volt nekünk is olyan gyorsaságunk, ahol a csoport abszolútat nyertünk, pedig akkor még azért az A8-as Mitsubishi-kkel azért jöttek ki jó sokan. Baromira gyors autó volt, nem mondom, hogy könnyen vezethető, de nagyon élvezetes kocsi volt. Na, jó sztoriaink vannak. Lejöttünk Egerralin, az egy gyorsaságén, világított egy kék lámpa, és akkor kérdeztem, hogy a beíróban volt valaki, aki már ült ebbe az autóba, hogy mi ez a kék lámpa, semmi, menjél tovább. Kijöttem a beíróba, mondom, felhívom a szervizt. Hú, állj meg, ez a generátor ugye nem megy, hogy a szív valószínűleg elszakadt. És akkor megálltunk, elszakadt a szív, fénytudtak a motorvezetőt, akkor már Kocsis Gyurival csináltuk ezt a szezont. Se a Gyuri, se én életében nem cseréltünk szíjat, meg tehát semmilyen tapasztalatunk nem volt. És ugye nem volt szíj a kocsiban. És ugye mondták ott, ugye csomó néző körénk gyűlt, hogy mit csináljunk, hogy feküdj alá, azt a csavart lazítsd le, mit kell csinálni, de nem volt generál, tehát nem volt szíj. És akkor az egyik néző mondta, hogy mindjárt elugrik, mert a garázsba, vagy ott a pincébe, ott csomó szíj van a falon, akkor megkérdeztem, hogy milyen hosszú szíj kell. 3 perc múlva, vagy 2 perc múlva volt egy szíjon, ami ugyanolyan hosszúságú volt, csak szélesebb, akkor mondtak, hogy cikével vágjam le. Tehát értem, nem csináltam ilyet, de érdekes volt, meg izgalmas. És akkor kicseréltük úgy, hogy rendesen ott instrukciót adtak, ugye, hogy feküdtünk alatta, meg fölött a motortérbe, hogy mit kell csinálni ahhoz, hogy ékszert lecseréljünk, meg igazán nem volt róla. De megcsináltuk, és egyébként nem késtünk ki a következő gyorsaságiról. Akkor még nem volt GPS a kocsikban, úgyhogy nem jelentett gondot, de odaértünk. Ez is ilyen kaland volt, meg hát az, amikor mentünk ki Ceredre. Aztán Eger-rali volt, és akkor Cered része volt. Mentünk, és szakadó esőben mentünk. És 4 intermédia volt a kocsi, meg 2 slick a potkeréknek, hogyha száraz lenne. És akkor jött egy információ, hogy Cered száraz. És nem akartuk elhinni, de hát, hogy biztos az információ, oké. Megálltunk, a szakadó esőben levettük elő az intereket, és felraktuk a slickeket. És odaértünk a gyors rajtjába, ugye nem a Sagottalján föl, hanem a másik föl volt még a rajt, ilyen domboldalba, és folyik le a víz, és kérdezzük a sportbírót, hogy te mióta esik? Hát ő nem tudja, de reggel 6 óta van itt, azóta szakad. Hát tudom, ez király. És az még a régi Cered volt, az a fényes, tehát ami irgalmatlanul csúszott vizem. És akkor nekiálltunk a slickkel, ennek a Super 1006-osra, tetéztük a bajt. De óriási mákunk volt, valaki felborult előttünk, kivették a gyorsaságit, és addig beszélgettünk a versenyirodával megállapított időről, míg a végén megnyertük a kategóriát azon a gyorsan megállapított idővel. Ja, azt nem tudja nagyon szerintem senki se, hogy mi lett volna 2008-ban. Ugye le volt beszélve, hogy a 2008-as évet az gyári támogatott pilótaként fogom teljesíteni, már meg volt minden. Az autó ezüst színű, hogy melyik Suzuki kereskedő
égisze alatt fog ez menni, minden le volt beszélve. És ugye akkor jött be ez a válság. Egyrészt volt az a gazdasági világválságnak mondott valami, ami ugye az összes autógyártót, kereskedőt, mindenkit komolyan érintett. Másrészt szerintem azért ebben volt egy kicsi olyan válság is, hogy ez Magyarországon működött a Suzuki Motorsport, és szerintem ott mindenki jobban magáénak érezte ezt a céget, mint a japánok ezt gondolták. És a lényeg, hogy nem lett az egészből semmi, emiatt a válság miatt, pedig ott álltunk a kapujában annak, hogy gyári pilótaként tudunk menni 2008-ban a magyar bajnokságban, és ha azt jól teljesítjük, akkor akár nemzetközi vizekre is tudunk evezni. Hát ebben nem lett semmi. Hát ott küzdöttünk nagyon, hogy mi legyen helyette. Ugye visszafelé nem nagyon akartunk lépni kategóriában, és akkor jött egy lehetőség, hogy Subaruval menjünk, egy A8-as Subaruval, ami azért volt als, mert egy arcszűkítő volt benne, de egyébként egy NS kocsi volt. Nem lett volna rossz, csak minden versenyen megállt, és az nem volt egy sikeres év. Míg meccsekhez érkeztünk, akkor olyan szinten megállt, hogy a tesztre mentünk, és kigyulladt valami hajtáskomputer, vagy nem tudom micsoda. És mondták, hogy ez az autó biztos, hogy nem megy máshova, mert Angliában van alkatrész, az holnap reggelig biztos, hogy nem ér ide, úgyhogy ez akkor itt ennek vége van. És ugye a Budai Béla bácsi szervizelte azt az autót, nem az ő volt, csak ő készítette fel, és kicsit röstelte ezt a dolgot, hogy hát mindig megáll ez a kocsi. És akkor mondta, hogy hát itt van gyerekek a műhelyben két másik autó, hát tudtuk, hogy mik állnak ott, ugye a Corolla VRC és a Subaru Impreza VRC. Tehát a Corolla már el volt akkor adva, és egyszer már megégette Béla bácsi magát ezzel a sztorival. Úgyhogy az nem, hanem a Subaru, hogy akkor menjünk a Subaruval. Úristen, hát hogyan? És akkor mondott rá egy nagyon baráti árat, tényleg, hogy az autó úgyis ott áll, mi egész évben szívtunk, akkor menjetek azzal, és akkor nagy nehezen összetudtuk rá kalapozni a pénzt. És el tudtunk indulni a VRC-vel, de hát úgy, hogy ezt igazából senki nem tudta, mert ez ugye csütörtökön éjszaka derült ki, hogy akkor menjünk azzal, és pénteken reggel volt a gépátvétel, és akkor oda lett hozva a Subaru, még ott matricáztuk, meg ilyesmi. És mindenki kerek szemekkel nézett, hogy mi lesz ebből, teszt nélkül egy VRC-vel elrajtolni. Hát rendesen fel kell írni a navigátor füzetbe egy ilyen kapcsolási sorrendet, hogy mit hova kell kapcsolni, ahhoz, hogy talán elinduljon az autó, akkor ugye a gyorsaságinál mit hova kell átkapcsolni, hogy stage gyorsasági üzemmódban legyen. De óriási élmény volt. Nincs értelme nekem versenyezni ezekkel a pilótákkal, akik hosszú évek óta VRC-vel mennek. Úgyhogy akkor próbálják meg azt, hogy látványra menni. Nagyon jó volt, tehát az első gyorsaságén kaptunk egy jobb belső defektet, kemping árpádtető. Nem tudom, hol kaptuk, de lehet ott, ahol mindenki szokta kemping árpádtetőn. A lényeg, hogy ugye éreztem, hogy jobb belső defekt, hogy ráz, ugye leszakadt, csattog, minden, mondom, hogy megállok. A Gyuri mondta, hogy semmiképpen se álljál meg, menjünk le. Mondom, Gyuri, itt amennyibe kerül minden, biztosan megállok, én ezzel egy métert nem megyek. Megálltunk kicsinyelni a kereket, és akkor szalad egy néző utánunk, hogy árpádtetően a lökhárítóval a vállán, hogy fiúk, kell ez nektek? Úristen, de jó, hogy hoztad, mondom, hát az is aranyárban van. És akkor behajtogattuk a csövek közé még a lökhárítót, és akkor úgy jöttünk le a gyorságén. Tehát természetesen ugye nem volt időnk, ott nem tudom hány percet cseréltünk kereket, tehát teljesen kezdők voltunk ebbe is. És ugye nem volt időnk, ugye csak azt tudta mindenki, hogy valahol bent vagyunk. Hát ugye mindenki mire gondol, hogy... És hát izgultak, hogy mi van velünk, illetve az autóval, de aztán meglátták, hogy relatív egyben van a kocsi, csak a lökhárító hiányzik, de aztán az is benn van ám a csövek között, akkor megnyugodott mindenki. Úgyhogy az egy nagyon jó verseny volt, másnap már kicsit nekiálltunk másnap felbátorodva valamennyire, hogy az időre kicsit odafigyelni, hogy akkor már nem menjünk annyit keresztbe, hanem próbáljunk meg időre autózni, már azért valamennyire kézre állt a kocsi, jobban belaktuk, és akkor egyébként tudtunk menni 70 abszolút harmadik időt, és az egyébként óriási volt számunkra. Egyébként, ha belegondolok, ez, hogy nagy abszolútban a harmadik idő, ez Magyarországon, ez volt a legjobb, amit tudtam menni egy gyorsasági eredményt, hogy ez az abszolút harmadik idő.
Hát én akkor abban az időben nagyon sokat Richard Burns ralliztam. És egy kicsit ahhoz hasonlítható volt, mert hát egyrészt ugye ez a váltó, ez a pillangóváltó, másrészt az, hogy nagyon keveset fordult a kormány. Én egyébként nagyon sokat tudtam a szimulátorból meríteni a VRC-hez. Figyelj, kőkemény versenyautó, tehát ugye az Ignis Super 1006 is az volt, de azért az egy fajék volt a maga nemében, ugye. A Subaru az már tele volt elektronikával, ugye minden ékkereke hajtott, persze, bődületes motorereje volt. Hát ott is volt ilyen sztori, hogy nem tudom, voltak ezek a kapcsolók, és akkor volt valami, hát nem ilyen teljesítmény, a kapcsoló nem ALS kapcsoló, vagy nem tudom, de a teljesítményhez volt köze, és akkor azt hiszem 3 állása volt, és akkor mondták, hogy hát a 3-ast azt mindenképpen felejtsük el. És azt hiszem a Vízi Laci bácsi jött ott csak oda, hogy valahogy ott az egyik rajd, vagy nem tudom, hogy fiúk, kapcsoljátok fel 3-as nyugodtan, és nem éreztem semmit, hogy most 2-es vagy 3-as, de hogy az az autó, az, tehát igazából azt csináltam, amit akartál, és úgy lehetett vele csúsztatni, tehát nagyon, tehát így, hogy egy versen tudtam vele menni, így is relatív tök könnyen lehetett érezni, mert egyszerűen azt csináltam, amit gondoltál. Tehát nagyon könnyű volt vele tényleg mindent megcsinálni, hát a fék, tehát minden szenzációs volt. Tehát a vége felé már tudtunk, nem azt mondom, hogy fékutat venni, de hasonlított már egy fékutra. De amikor már nem hiszed el, hogy tehát még mindig beljebb, még mindig, és megáll, és tényleg megáll, és elkanyarodik, és igazából mindegy volt, hogy most 3. vagy 4. fokozatban van, mert olyan nyomatéka volt, hogy ha akartam, és kicsit, tehát gázállás és a kormánnyal úgy csináltam, akkor ment lapjával. Tehát mindegy volt neki, hogy az milyen sebességgel mész, mert milyen fokozatba. Ha szerettél volna, akkor tudtál menni keresztbe. Ott megint csak keveredtünk egy olyan lehetőségbe, mint a Super 1006-osnál, hogy ugye látták azt, hogy ugye a Béla bácsi is, mint bérbeadó, meg egy jó páran, akik ott körülötte voltak, hogy lenne ott mit keresnünk ezzel az autóval a Magyar Rally Bajnokságban. És kvázi egyébként nagyon érdekes és meglepő mód, hogy összerakták a vázát annak, hogy a következő évben tudjunk menni ezzel az autóval. Ugye Béla bácsinak az volt az érdeke, nyilván, mint bérbeadó, hogy menjen ez az autó. És egyszerűen látod bennem, vagy bennünk olyan potenciált, hogy érdemesek vagyunk arra, hogy mi vezessük ezt a kocsit, és összerakták a vázát ennek az egésznek, és relatíven nem kellett volna sok pénzt hozzávinni, és egész évben tudtunk volna menni a VRC-vel. Ez egy óriási hír volt számunkra, és tényleg nagyon üdvözöltük, és nem akartuk elhinni, hogy ilyen van, hogy mi a mi eddigi tapasztalatainkkal, a mi anyagi, szponzori hátterünkkel tudunk menni a top-topba, egy VRC-vel. És aztán jött a következő év eleje, megint a fekete leves, akkor volt az, hogy kivették a VRC-ket az Abszolútból. Ugye csak NS autóval, meg azt hiszem, akkor a Super 2000 azokkal lehetett magyar bajnokságot nyerni, a VRC-ket kivették belőle, és mivel nem lehetett vele a bajnokságot nyerni, illetve nyilván a legelején végezni, ezért már nem volt érdeke senkinek, hogy ez az autó menjen. Úgyhogy megint csak ott álltunk, hogy volt egy óriási lehetőség, egy nagyon jó jövőkép, és gyakorlatilag a földön ültünk. Megint előjött a hogyan tovább, igen, és kicsit megmondom őszintén, hogy elegem lett abból, hogy sosincs annyi pénzünk, amennyi kellene ahhoz, hogy normálisan tudjunk versenyezni. Hiába próbált meg az ember minden követ megmozgatni, és tehát ott már olyan szintű lépés volt az így anyagilag, hogy tehát nem lehetett ezt legalábbis én nem tudtuk megoldani. És akkor jött ugye az óriási hátralépés, mint ezt sokan annak vélték, vagy vélik a mai napig, hogy utána egy N3-as Clióval mentem rally túrába. Egyszerűen nem volt más lehetőség, egy nagyon ismerősömnek volt az a kocsi, és nem mondta, hogy figyelj, itt van, menjél vele nyugodtan, aztán kész. Tehát körülbelül így nézett ez ki. De nem bánom a mai napig. Arra volt lehetőség, én versenyezni akartam. Tehát az, hogy ugye sokan azt vallják, vagy azt az utat járják, hogyha nem tudnak top kategóriás autóval menni, akkor otthon maradnak. Én nem így gondolkodtam, én versenyezni szerettem volna.
Ez volt az elsődleges számomra, az, hogy milyen autóval és milyen bajnokságban, amire lehetőség van, vagy amire pénz van. És akkor erre volt. De tök jó volt. Ugye akkor már azért jóval erősebb autókkal mentem előtte, mint az N3-as Clio, de nagyon jó vezethető, nagyon jó indulatú kocsi volt. Abban a szempontból jó volt, hogy beleültem, és azt csináltam vele, amit akartam. Nem is tudom, azt hiszem 3 Rally Tour versenyt mentünk vele, hát megnyertük a bajnokságot. Arra volt lehetőség, viszont ott a Rally Tourában láttam meg azt, hogy ugye mentek akkor még ugye a Mitsubishik, valamint ugye ezek az M3-as BMW-k, és azt hiszem a Vég Dávid akkor lett bajnok az M3-as BMW-vel megelőzve jó sok Mitsubishit. És akkor ez az M3-as BMW, ez így valahogy így jött nekem, hogy ez egy utcai autó kvázi. Még a Mitsubishik azért nem utcai autók voltak, és árban is teljesen más volt. Viszont a BMW-vel ezek szerint utol lehet őket érni, és akkor sikerült beszerezni külföldről, Írországból egy jogkormányos M3-ast, idézőjelben bagóért, és akkor azt átépítettük balkormányosra, nagyjából széria volt az egész, leszámítva persze a biztonsági berendezéseket, és akkor azzal mentünk. Alkalmatlan volt a rallyra, tehát ezt a német autópályára, meg ilyen ringekre gyártották, nem ósátára. De jó volt, tehát szerettük. Mondjuk mindig valami tönkrement benne ezek miatt a dolgok miatt, hogy nem ide gyártották, de egyébként olyan dolgok mentek tönkre, amit próbáltunk fejleszteni. Meg mindenki próbált Magyarországon fejleszteni, hogy alkalmas legyen a rallyra, és általában mindig ezek a dolgok mentek tönkre benne. Hát az abszolút, nem sok esésem volt nekem. Én nem szeretek esni. Nyilván senki sem szeret. Viszont én amióta versenyzem, én tudtam, az Ignis kupánál is tudtam azt, hogy ha én elesek, és összetöröm az autót, akkor nekem ott van a vége. Tehát nem az van, hogy semmi gond, majd összelapátoljuk, összerakjuk, kifizetjük, mit tudom én, hanem összetörik, akkor az amúgy is szűkös költségvetés, az nem fogja azt támogatni, hogy ezt újraépítsünk bármit. Úgyhogy én mindig így versenyeztem, hogy az autónak nem szabad összetörnie. De ott összetört, nagyon. Ugye, hát akkor már volt GPS a kocsikban, és ugye azt hiszem 147 km/h állat el az utolsó élet a GPS mielőtt megálltunk nullára. Tehát ott valahogy ilyen 140 és 147 között csapottunk be frontálisan a falba. Mondhatni, hogy a viszonylag nagy sebességről gyorsan megálltunk. Nem volt egyébként annyira dráma, mint amennyire tűnt. Nyilván nem volt jó. A mai napig sokszor előkerül ez a sztori, hogy volt fék, nem volt fék. Persze, volt fék, hogyne. Mindenki látja, jön a kocsi a kanyarba. Ugye a végét lehet látni ennek a sztorinak. Álló kerekekkel érkezünk, és belevágódunk a falba. Ami viszont történt belülről, az történt, hogy egy nagyon tempós rész volt ez az elágazás előtt, ami most már újra van aszfaltozva, de régen ez egy nagyon dobáros, nagyon rossz minőségű aszfalt volt. És tele ilyen sima jobb, sima balokkal. És mentünk, nem tudom, 200 fölött mentünk már a BMW-vel, pattogtunk az úton, nem volt futómi semmi. És én hülye, nem pumpáltam fel a féket. És egyszerűen ugye ezek a tárcsák, ahogy rebegnek ezen a szarúton, visszapofozzák ez a szakszó erre, vagy nem tudom, a betéteket, és egyszerűen ez történt, hogy ha rápumpál a kettőt a fékre, akkor van fék. Nem tudom, mert nem pumpáltam rá a fékre. Amikor ráléptem a fékpedálra, ugye aszfaltváltásnál fék, ugye ott, akármikor jártam arra, pedig sokat jártam arra, ott mindig ez ott aszfaltváltásnál fék. És rápattantam a fékpedálra, és belekoppant a tűzfalba, a Bibliák Istvánnal mentem, és üvöltöttem neki, hogy nincs fék, húztam a kéziféket, ugye pumpáltam rá a fékre, ami hatására már lett fék, tehát most nem tudom, hogy hány tized másodperc alatt tudsz 3-at rárúgni a fékpedálra, de gyorsan, főleg ilyen helyzetben. Ugye lett fék a végére, vagy lehet, hogy relatív gyorsan lett fék, csak hát amikor kellett volna a legelején, akkor még nem volt. Belecsapottunk a falba. Ugye, hogyha valaki valamit elcsesz, egy fékutat, akkor lehet, hogy kicsit sok lesz, és kicsit lecsúszik, nem tudod bevenni, de tehát ennyire nem tudsz elrontani valamit, hogy ilyen tempóval csapodjál be. Tehát ilyen nem létezik.
Na mindegy, oda belecsapottunk. Az volt a szar, hogy éreztem, hogy fáj. Vagy nem is az, hogy fáj, hanem hogy sajog. Tehát sajgott a talpaim, a térdem, meg a derekam, vagy a gerincem. El kellett kimászni a kocsiból, jobbra, mert ugye balra nem nyílt már. Ott kihúztak, lefektettek, és igazából az volt a legfontosabb ott számomra, hogy lenéztem a lábaimra, és láttam, hogy a lábfeim mozognak. Meg hogy így tudtam mozgatni. Nem esett jól mozgatni, de mozognak. És ez volt a legfontosabb számomra, hogy mozognak, mondom, a többi az majd valahogy lesz, majd felépülök, vagy összeraknak, vagy valami, de hogy ha minden igaz, akkor teljes pompába tudok visszatérni, és ez így is lett. Hát ugye nem, de egy hétig voltam kórházban, és még szerintem meg a kórházban voltam, amikor már intéztem az új karosszériát. Tehát nem volt ilyen, hogy én ezt most itt abba hagyom, vagy bármi ilyesmi. Főleg azért, mert tudtam, hogy én rontottam el. Tehát, hogy ezzel nem pumpáltam fel a féket, ez az én hibám volt. Ha technikai probléma történik, kiszakad egy lengőkar, vagy mit, bármi, akkor szerintem sokkal nehezebb lett volna feldolgozni, hogy a rajtam kívülálló ok miatt történt ez a baleset, de így, hogy tudtam, hogy ez az én hibám volt, meg se fordult a fejembe az, hogy én ne menjek tovább és ne versenyezzek. Kijöttem a kórházból, egy jó pár hónapig még ilyen fűzőt kellett hordanom, meg gipszekbe jártam, meg mit tudom én, de egy fél év volt kb. Az, amire én is helyrejöttem, illetve megépült az új autó, ami szintén egy BMW volt. Csomó mindent át tudtunk rakni a régiből, csomó minden meg új lett, és akkor mentünk tovább a BMW-vel, még egy évet. Hát azt láttuk, hogy ugye a BMW-vel nem nagyon fogunk tudni itt sikereket elérni, mert nagyon sok pénzt kellett volna rákölteni, hogy alkalmasabb legyen a rally versenyzésre, de mint látjuk, tehát ez nem jó az autó erre. Nagyon sok mindenre jó, egy nagyon jó autó, de nem a rallyra. És szeretnünk volna tovább lépni, ugye Mitsubishi volt az egyik ilyen nagy vágy, hogy ez jó lehet, és akkor jött egy lehetőség, hogy kvázi elcseréltük az M3-ast egy Evo 6-osra. Az egy nagyon jó autó volt, ugye össze lett rakva, az egy as Evo 6-os volt, tele Evo 9 tucokkal egyébként, és ez tökéletesen alkalmas volt arra, hogy akkor még Rally 2-ben mentünk, hogy ezzel nagyon jól lehetett menni ezzel a kocsival, erős volt nagyon, 4 kereke hajtott, nem volt nehéz megszokni, mert egy jó indulatú kocsi volt, és lehetett vele gyorsan, és ha akartunk, látványosan is menni. A kézifék működött rajta is, úgyhogy ez egy nagyon jó kis kocsi volt. Ugye 15-16-ban mentünk ezzel az autóval, és akkor gondoltuk, hogy ezt egy frissebb technikára kéne cserélni, és akkor jött az Evo 89, ami ugye 8-as kasznya volt, egy 9-es motorral, és meg tudtunk venni, ez egy viszonylag lebutított autó volt abban a szempontból, hogy nagyon sok minden nem volt rajta. Fék, nagyon sok minden hiányzott futómű, de az Evo 9, vagy az Evo 6-ból át tudtunk rakni mindent, mivel az Evo 6-ban ezek a cuccok, ezek Evo 9 cuccok voltak. Ja, amikor a BMW megépült az M3-as, akkor jött a számomra szerintem az a pont, hogy elegem lett a bérautókból. Abból, hogy nem volt arra pénz, hogy kifizetni a bérleti díjat, és azon felül a rengeteg költséget, ami a versenyzéshez kapcsolódik, hanem szerettem volna egy saját autót, amely nincs bérleti díja, és oda megyek vele, ahova a lehetőségeim engedik, vagy ahova szeretnék akár. És a BMW ezért is lett, mert az egy elérhető volt anyagilag, és onnantól fogva tényleg volt nyilván egy fenntartási költség, de egyszerűbb lett az élet, és sokkal több versenyen tudtam indulni. És ugye a Mitsubishi is ezért volt, az Evo 6-os is már egy óriási előrelépés, mert az is saját volt az a kocsi. És ott tudtam vele menni, ahol szerettem volna, illetve amire lehetőség volt. Ugye akkor már a Gyurival mentünk nagyon-nagyon régóta. Ugye 2007-ben mentem a Gyurival először, még az Ignis kupában. Most 2023-at írunk. Hát azért ez 16 év, vagy 17 jövőre lesz. És azért ez Magyarországon, de még külföldön is, de Magyarországon meg pláne azért ez
ritka, hogy ilyen sokáig együtt versenyzik egy páros. De ez így tudott működni, vagy így tud működni. És ugye jött ez a 89, azt megcsináltuk, hogy ugye eznek már aktív a hajtáslánca. Valamivel nehezebb, mint a 6-os. Megmondom őszintén, én túl sok különbséget nem éreztem a hajtásláncból, hogy ennek aktív vagy nem aktív. Valószínűleg nem mentem annyit a 6-ossal, hogy ez kijött volna, vagy tehát nem volt olyan kontraszt, hogy mi mentem a 6-ossal, mentem a 9-essel egymás után, és akkor ez így kijött volna. 15-16-ban mentünk a Rally 2-ben, 16-ban megnyertük, és akkor jött ez, hogy a Rally 2-ben már nem mehettek ezek a nagy autók, nagy köbcentis autók, ugye azt hiszem, hogy 2000 köbcenti lett a maximum. És akkor jött ez a hogyan tovább. És akkor ugye együtt versenyeztünk, egy csapatban mentünk a Domonkos Tocival, ugye ő is az Evo 6-ossal, majd később az Evo 8-assal. Ezek a Garminos évek voltak. Egyébként az is tök jó volt, mert ellenfelek voltunk, és tényleg próbáltuk ütni, vágni egymást a gyorsági szakaszokon, közben meg egy csapatban mentünk, és egy szálláson voltunk, meg tök jókat bandáztunk, meg segítettük egymást. Pályabejáráson is sokat segítettük egymást. Akkor már volt GPS a pályabejáráson, és ha elég közel ment a két autó egymáshoz, akkor nem lehetett tudni, melyik autóban van a GPS. Tök jó évek voltak. De megszűnt ugye a Rally 2, tehát ezt nem lehetett már ott menni, és akkor jött ez, hogy ki kell találni valamit. És ugye akkor jött ez a P csoportnak az ötlete, illetve nem is a P csoportnak, hanem az ORC-nek az ötlete. És ugye ezt akkor ugye a Laci, Domonkos Laci, akkor volt szakágvezetőnk, a Berényi Ákos, én, hát voltunk egy páran, akik kitaláltuk azt, hogy akkor legyen ez az ORC, ugye a Rally Challenge bajnokság, és ez nem titok, hogy ez az Ausztrál Rally Challenge bajnokságról kapta a nevét. És ugye akkor mi döntöttük el azt, hogy Rally 2-höz legyen ez csatolva, vagy oda legyen integrálva, vagy Rally 1-be, és akkor mi Rally 1 mellett döntöttünk, és gyakorlatilag akkor lett így ez az ORC-nek így kitalálva, hogy ez így lesz, vagy hogyan lesz, hogy ezek az autók, ezek a lejárt homológ, vagy sose volt talán homológ autók, ezek hogy tudnak majd menni. Nyilván ezek évente változtak a szabályok, meg azóta sok minden történt, de ez ugye ott indult el akkor. És ugye jött az a 89-es kocsi, 2017-ben mentünk fel először, akkor nagyon sok gyerek baja volt, váltó, meg nem tudom, kiestünk sokszor, de amikor tudtunk menni, akkor egész jó volt. Tehát idők is jók voltak, az eredmények, meg tetszett nagyon, tehát jó volt vele menni. A 17-ben gondolom, hogy azért ott nagyjából kiforta magát itt 17 végére, és akkor 18-ban meg tudtuk nyerni megint az ORC-t, illetve hát akkor már ORC-nek hívott bajnokságot ezzel az autóval. Az nagyon jó volt, nagyon nehéz évek voltak ezek abból a szempontból, hogy óriási csata volt ott az ORC-ben. Volt 5-6 olyan páros, akik ha elmentünk egy versenyre, akkor nem lehetett tudni, hogy ki fog nyerni. Mert mind az 5-6 páros az esélyes volt arra, hogy nyerni fog. Tehát ott tényleg nüansznyi különbségek voltak köztünk. Volt egy olyan, azt hiszem Salgóról, hogy lejöttünk, azt hiszem 3-an, úgy a verseny végén, hogy 10-re azonos idővel. Tehát nem tudom pontosan, mondjuk volt 144 gyorsasági kilométer körülbelül, és a 144 gyorsasági kilométer után 10-re azonos idővel végeztünk. Tehát egyedül az döntötte el, hogy a rajtsorrend döntötte el azt, hogy milyen helyezés. Tehát ott ebbe az ORC-s őrületben nem lehetett arra gondolni, hogy elveszed a gázt. Nem, hogy elvenni nem lehetett, még gondolni is lehetett rá, hogy elveszed a gázt. Nagyon-nagyon összeszedetten és nagyon-nagyon határon kellett menni, de én úgy gondolom, hogy sokat is tudtunk fejlődni, mert egyszerűen nem hagyták a többiek, hogy te alibizzél, vagy tehát úgy gondoljál arra, hogy alibizni fogsz, vagy tehát nem, ott kőkeményen át kell cipőzni mindent. Akik akkor mentünk, ugye,
Rongóék, Maticsék, Hevesiék, Dudi, voltunk ott jó páran, ugye előtte még Domonkos Laciék. Ugye ez így volt egy kerek, és így volt tényleg egy... Hát sokan mondták, hogy igazából majdnem jobban várják ezt a mezőnyt, mint az elejét, mert egyszerűen olyan csata folyik, hogy látszott, hogy ez kőkemény. És aki figyelte ugye egyrészt a tempókat, tehát az időeredményeket, az egészet, ugye az azért ez nagyon kemény volt, és nagyon kellett menni. Figyelj, volt olyan, hogy eltört 3-ba a jobb első féktárcsánk. Tehát gyakorlatilag alkalmatlan volt arra, hogy közlekedjünk, és Hevesi Pistinek meg nem tudom, valami trafó, vagy nem tudom, mi ment a kocsiba, és mi szervizünk már jött ki, hogy segítsenek ezt a féktárcsa problémát megoldani. És ugye Pistivel beszéltünk, mondta, hogy hú, neki meg a trafó, és akkor gyorsan hívtam a szerviz, hogy akkor Pistinek hozzatok egy trafót. És meg lett csinálva a Pistinek a kocsija is, meg a miénk is, és mentünk tovább. Tehát, hogy ne ilyen dőljön el, hogy most valakinek valamilyen műszaki problémája van, hanem a gyorsaság induljon el. Tehát tudtuk egymást úgy tisztelni ellenfélként, hogy nyilván amikor 59 és 0 és elrajtolsz, akkor nem tisztel senkit. Tehát akkor csak az idő van. De úgy egyébként versenyezni és ójrezni vagyunk ott, tehát hogy ójrezzük magunkat, és a többiek is ugyanígy voltak ott, és ez egy óriási sztori volt szerintem. Mindazok ellenére, hogy tehát egyébként tényleg őrült dolgok voltak, hát ugye ezek az autók azok gyorsak, ezek a Mitsubishik, nagyon gyorsak. Hát volt olyan Eger Rally, ahol hát nyilván hivatalosan nem hoztak ki soha ilyen adatokat, de 223-mal regisztráltak minket gyorsaságén, annyi kilométer per órával. Azt mondom, hogy akkor mi nyertük meg idézőjelbe azon a versenyen, hogy mi voltunk a leggyorsabbak egy adott ponton. Nagyon-nagyon gyorsan kellett menni, és nagyon gyorsan is mentünk. És tényleg, amit az előbb mondtam, hogy nem lehetett elvenni a gázt, még ilyen tempónál sem. Tehát tudtam, hogy le kell ugrani, mert a Hevesi le fog. Meg mindenki le fog ugrani. És mindenki tisztában volt vele, hogy a másik le fog ugrani. És hát egyrészt azért ezek az autók, ezek nehezen fenntartható kocsik valamilyen szempontból. Tehát viszonylag költségesek, egyre nehezebb azért már a alkatrészellátásuk is, illetve nagyon sok kilométer van bennük, és fáradnak. Hiába beszélte bele új áttételt, meg csomó minden, de egyszerűen rengeteg alkatrész van, mondjuk a váltóház, vagy diffiház, vagy ilyesmi, ami fárad. Meg a karosszériák, meg minden fárad. És ugye egyre nehezebb ezt megoldani. Megint úgy gondolom, hogy egy kicsit úgy motiválatlan lett már sok mindenki. Tehát mi nagyon sokat beszéltünk arról abban az időben, hogy mi nem jó, mi nem tetszik nekünk. Például ezek a tempók, ezek nem tetszenek. Ezt yeah. Veszélyesnek gondoltátok? Nagyon veszélyesnek. Ugye, ha beraknak egy lassítót, látom sokszor, hogy mennyien mondják, hogy mert a lassítón a legtöbb baleset. Nem tudom, hogy lassítóban hogy lehet baleset, biztos, hogy lehet. De ott mondjuk főburusz 60-nal. Amikor nincs lassító, akkor lehet, hogy 205-tel burusz van. És a kettő szerintem nagyon nem ugyanaz. És volt ilyen, azt hiszem, a Domaház, a Hangony, vagy nem tudom, ott valamelyik, ott még volt mellette is egy szakasz. És ott mentünk, vártuk a gyorsaságét, ott előtte bandáztunk, és ott az ORC-ben nem tudom már melyikünk mondta, hogy srácok, hogy itt valaki elesik, akkor szerintem ide már mentő nem kell. Szóval olyan tempós volt a pálya, hogy tehát ilyen tempóval elesni, ott sosem érkezel le. És ez nagyon-nagyon nem tetszett nekünk, meg ez nekem nem tetszik a mai napig itthon, hogy ilyen tempóval kell menni. Persze nem muszáj, mindig mondták, hogy hát nem kell, persze nem kell, oké, de nem azért vagyunk ott. De ez nem nyavajgás, nem tudom, tehát ezek adottságok, Magyarország adottságai, az úthálózat, itt nem lesz több kanyar, viszont úgy gondolom, hogy
bizonyos, tehát lassítókkal, vagy akár ami még jobb, a természetes lassító, nem feltétlenül szabványlassító, hanem valami kitérős lassító, azért meg lehet törni a sebességet. Tehát, hogy szétesett az ORC, és az a fajta kihívás már nem volt, hogy ezekkel az ellenfelekkel csatázzunk. Másrészt ugye kétszer megnyertük. Nyilván, tehát még meg lehetett volna sokszor, vagy legalábbis meg lehetett volna próbálni, és többször megnyerni. Akkor ezek a hazai dolgok, hogy hiába mondtuk ilyen dolgokat, ez a sebesség, meg több ilyen észrevételünk volt, ezzel senki nem változtatott, nem nagyon foglalkoztak ezzel, hogy a versenyzőknek mondjuk mi most azt mondom az igényük, hanem tehát, hogy mi nem jó egy versenyzőnek. Meg egy kicsit kerestük is az újat. Hát akkor már azért nagyon régóta versenyeztünk itthon, az összes pályát fejből tudtuk, szó szerint fűszáltól fűszálig, hogy honnan, hova kell fordulni. Hát fejből le tudott volna menni szerintem bármelyikünk, bármilyen versenyt. És ezért kerestük az újat. És ugye azt hallottuk ezt a mitropát, hogy akik kimentek versenyezni, nem nagyon jöttek haza. És mindenki mondta, hogy nagyon jók a kinti versenyek, és akkor megpróbáltuk, és nagyon, nagyon megtetszett. Egyrészt egy kicsit újra előjött a rally, tehát hogy nem ez a fajta pályaversenyzés, hanem újból itinert kell írni, és odafigyelni nagyon a pálya feldolgozásra. És nem az, hogy fejből mész, hanem muszáj vagy itinerből menni, és oda koncentrálni. Ez is, az ellenfelek, az egész millió, ez szimpatikus volt, kipróbáltuk, és nagyon tetszett. És az, hogy azt vettük észre, hogy külföldön ténylegesen azért rendeznek rally versenyt, hogy a versenyzők és a nézők jól érezzék magukat. És ezt úgy érzed a bőrödön, és ez tetszik, és azért ez így megmaradt számunkra. Hát abból a szempontból, hogy újak a pályák, ismeretlenek a pályák, azért nagyon nagy kihívás. Most már ugye többen mentünk, ahova visszamegyünk másodszor, ott már nyilván van tapasztalat. De közel sem akkora rutin van, mint itthon. Úgyhogy ez én szerintem nagyon nagy kihívás. Valamint azért, tehát nekünk az, hogy Siófokról melyik irányba indulunk el az M7-esen, kvázi mindegy, és nagyon sok esetben a külföldi versenyre hamarabb odaérünk, mint hogyha el kell menni az ország keleti régiójára. Nem beszélve arról, hogy azért ott a teljesen más minőségű utakon kell versenyezni, sokkal jobbak az utak, tehát nem kapsz annyi defektet, nem megy szét a futómű. Igaz, a fék az jobban fogy, mert sokkal több a kanyar, de az átlagsebességű sokkal kevesebb, vagy kisebb ezáltal. Meg valamilyen szinten jó, hogy most már azért kint is ismernek, és oda menjünk, és olyan előre besorolnak, hogy beraknak az R5-ök közé. Itthon például azért ez sem tetszett nekünk annak idején, hogy nagyon hátul kellett elrajtolnunk, ugye, mert hogy P-csoport, és akkor a homológ autók után ebből nekünk több problémánk volt, hogy volt olyan verseny, Eger Rally, oda a szombati napon minden egyes gyorsaságon értünk valakit. És vagy azért, mert rumlizott, hogy defektje volt, vagy a lassítót szétütötte, vagy fölborult, vagy... Tehát amikor minden egyes gyorsaságén valaki hátráltat, azért, mert egyszerűen nem mehetsz a helyeden, ahol a gyorsaságod, vagy a kocsi képességi alapján mehetnél. Ugye nyilván ez is egy idő után úgy vele, hogy... És ez kint nincs. Kint beraknak előre, és most már tudják, tehát lemezünk, és tudják, hogy gyorsan megyünk, és azért beraknak előre. És ez is tök jó. Tehát valamilyen szinten most már megismertek kint is. Például a Nova Gorica Rally voltunk, először mentünk, azt hiszem 21-ben. Az abszolút negyedikek lettünk úgy, hogy akkor jött a Renault az Alpine gyári csapat 3 kocsival. Azért azok nem pitlák autók, sem a sofőrök. És ott ugye egy R5, 2 Alpine volt előttünk, mi voltunk a negyedikek, mögöttünk megint egy Alpine, meg nem tudom mennyi R5 is. Ugye 2 napos volt a verseny, vagy 3 a prológgal együtt, de mindegy.
És a második napján a versenynek már azt vettük észre, hogy csomóan csápolnak nekünk is. És lehetett látni, hogy tehát nem azért csápolnak meg, hogy mindenkinek, vagy, tehát, hanem mert hogy figyelték, tudták az időeredményeinket, és nekünk szurkoltak. És ezek tök jó érzés, hogy elmész külföldre, és mondjuk ott is így találkozol azzal, hogy mondjuk így személyesen így neked szurkolnak. Itthon, mivel ugye mindenki régóta megy itthon, és pályaversenyzés folyik itthon, ezért sokkal jobban kihasználja az ember az utat, kvázi. Tehát gyorsabban megy, mint ha idézőjelben idegenként lennél itt. Ezért is van az, hogy ide jönnek külföldről versenyzők, most nem egy Öczbergre gondolok, de mondjuk a Mitropa kupába is ide jönnek külföldi versenyzők, és egyszer úgy el vannak verve, hogy azt sem tudják, honnan jöttek. Mert ugye itt mások az adottságok, itt olyan tempót kell menni, amihez nincsenek hozzászokva kint. Tehát ez, hogy felrakjuk 5-be a váltót, és nagy ritkán visszahúzunk 4-be, tehát ez nincs hozzászokva. Az, hogy mondjuk egy Mitropa kupát nézünk, oda ugye a legtöbb versenyző, vagy tehát a magja, ők nem helyiek, tehát ők nem ismerik 100%-osan azokat az utakat, és mindenki úgy van, hogy még oda megyünk és 4-ből tréningezve elrajtolunk. És ezért nehéz ezt így összehasonlítani, hogy most melyik a nehezebb az eredmény szempontjából, mert mások a feltételek. Hát a jövőben én úgy gondolom, hogy maradunk külföldön. Kompaktabbak a kinti versenyek, kevesebb időt igényel. Ugye azért így munka, a család mellett nem elhanyagolható dolog. Kevesebb időt igényel, az egésznek a lebonyolítása pördülékenyebb, gyorsabb, sokkal kevesebb az etap, velősebb ezáltal egy verseny. És mint mondtam, mi lehet, hogy hamarabb odaérünk egy külföldi versenyre, hogyha az utazást nézzük, mint mondjuk, hogyha el kell mennünk messze Magyarországon. És nagyon tetszenek a külföldi versenyek, úgyhogy mi maradunk. Ugye Porezsben voltunk 2022-ben, azt hiszem, az óriási feeling volt. Ugye 2 napos volt a verseny, de az első nap csak egy körgyorsági volt 2-szer, és egy ilyen nagyon levágós, nagyon szűk gyorsasági volt, és ott meg tudtuk nyerni az első napot úgy, hogy az összes erőt mindenki mögöttünk volt. Jó, mondjuk Rokturk megforgott egyszer, de hát ő egy ilyen nemzeti kincs ott a szlovén-horvát régióban. Megforgott, és azért került mögénk, de ugye egyébként mindenki mögöttünk volt. És a másnap, vasárnap, azt hiszem vasárnap volt, de másnap, hogy 1-esnek mentünk, tehát elsőnek mentünk. Tehát előtte és azóta se volt, hogy elsőnek mentünk volna egy mezőnyben. Ez így nagyon jó érzés volt, és ott is nem is tudom, abszolút azt hiszem harmadikak lettünk, és megkaptuk a kupát, és értékeltek minket, és tehát óriási feeling volt. Tehát a tengerparton mész, ott a gyorsasági szakasz, és tehát ezek szerintem nagyon jó dolgok, és igazából egyébként nem kerül többen, mint ha itthon mész. Számomra az nagyon fontos, hogy akivel együtt versenyzem, azzal én jól érezzem magam. Nyilván ketten csináljuk ezt, hogy Gyurival ezt az egészet mindenféle szempontból. De ez valamennyire egy második házasság, tehát annyit együtt lenni egy másik emberrel, mint amennyit mondjuk mi is együtt vagyunk, azt nem lehet erőltetve. Tehát ez vagy jön, és könnyedén jön, és jó érzéssel csinálod, vagy hogyha erőltetve van, én nem gondolom, hogy ez hosszú távon ez egy működőképes dolog. Ugye mi egyszer kiszámoltuk, nem sok évvel ezelőtt, akkor volt 160 000 kilométer, amit egymás mellett ültünk. Hát ez most legalább már a duplája. Tehát mondjuk egy 300-350 000 kilométert ültünk egymás mellett. Ez az nem kevés. És azért nem kevés napot, éjszakát töltöttünk el együtt. Ha valakivel ez erőltetve megy, akkor az nem tud menni, szerintem. Tehát 1-2 évet lehet csinálni, de többet nem. De egyébként tényleg nehéz. Tehát most a mai világban azt elkezdeni, ez nagyon nehéz. Tehát, hogyha megvan a megfelelő családi vagy anyagi háttér, akkor nyilván ez egy lényegesen könnyebb dolog, de nagyon nehéz elkezdeni. Ugye a belépő szint, belépő kategória az majdnem eltűnt.
hát ezek a ugye, sprint, meg Rally 3, tehát hogy ezek ilyen nehezen működő dolgok manapság. Ennek nagyon sok oka van, de nagyon nehéz elkezdeni. És nincs, tehát ha ORB-t nézünk, akkor nincs belépőszint. Megszűnt. Tehát ami annak idején mondjuk az Ignis kupa volt, ilyen szinten nincsen. Hát most ez a Peugeot kupa, ugye, amikor egy lakására egy belépőszintű autó, az én gondolom nem belépőszint. És most ott tartunk. Tehát, hogy ezek az R-es autók, igen. Tehát, viszont azok az autók meg kikoptak, ugye azok a fajta utcai autók, amik alkalmasak lennének arra, hogy kisebb átalakításokkal versenyautót faragjanak belőle, mert egyszerűen más lett a világ, nincsenek már GT-ik, meg VT-ik, meg nem tudom mik. A tankcsapdára lehet mondani, hogy nagyon régi az ismerettség. A 90-es évek elejére nyúlik vissza, de természetesen viccből mondom, mert ez egyoldalú volt. Tehát mi, ugye a Gyuri is, meg én is azért mi alapjában véve ilyen rockzenét szeretünk hallgatni. Tehát mi ismertük őket, és nagyon szeretjük is a zenéjüket. Ők viszont nem ismertek minket egészen, most 2 vagy 3 évvel ezelőttig, amikor Siófokon játszottak, és a Gyurival csapat szakosztályi értekezletet tartottunk, ami azt jelenti, hogy délután vagy este itt nálunk söröztünk, és akkor jött ez az ötlet, hogy jönnek Siófokra játszani a fiúk, akkor keressük meg őket, hogy mi szívesen megautóztatnánk. És ez így kezdődött, hogy megkerestek őket, ők meg rábólintottak, hogy persze azért ők kedvelik ezeket a fajta extrém kihívásokat. És akkor ott volt egy közös autózás, utána szót követett, találkozást, és így az egész így igazából az évek alatt így kialakult. Tehát tudunk normális, komoly dolgokról is beszélgetni, meg tudjuk koncert után egymást támasztani vagy parkolóba. Tényleg jó a kapcsolat. Ugye 2 éve vittem őket Mikulással én előfutóként, ugye az egy ilyen élményautózás volt. És hát utána nagyon sokszor találkoztunk, mondom, akár valami születésnap, vagy koncert, vagy valami összejövetel. És ez így egyszer kipattant egy koncert utáni hajnalban, hogy a Laci ő navigálni szeretne. Nem úgy, hogy élményautózás, és akkor karbatett kézzel ülünk, hanem tényleg egy versenyt végigcsinálni úgy, hogy a rendesen navigátori feladatokat ellátva. És gyakorlatilag, hát ez nem másfél éve volt, és azóta igazából kerestük azt a hétvégét, hogy ez mikor tud összejönni, hiszen azért ők szinte minden hétvégén játszanak, többször is, tehát nehéz volt olyan időpontot találni, hogy szabad legyen és verseny is legyen, és ez a Herbst-Rallynak a hétvégéje alakult úgy, hogy nem játszottak, és el tudott jönni a Laci, és akkor igazából tehát a dátumhoz kerestünk versenyt, ami ez a verseny lett, és hát gyakorlatilag ugye mi sem voltunk még ott, teljesen ismeretlen volt minden. És abszolút a mélyvízbe lett dobva. Ugye se a pilóta, se a navigátor nem egy ilyen rakéta Mitsubishi-vel kezd el versenyezni, tehát lassabb autókkal. Most a Lacinak ez nem adatott meg, hogy lassú autóval kezdjen, ő egyből így bele lett dobva. De egyébként érdekes volt látni azt a fajta hozzáállást, és tényleg azt a profizmust, a maximalizmust, ahogy ezt az egészet kezelte. Ugye mi előtte már sokat autóztunk ilyen pályabejáró üzemmódban, Mecsek Rally-nak az útvonal itinere alapján végigmentünk Mecsek Rallyn, Árpád-tetőt felírtuk, másik gyorsaságokat is felírtunk, utcai autóval, utcai tempóba ezeket, tehát ugye megértetni vele, mert neki nem volt az, hogy kialakuljon, mint egy bárkinek kialakul, hogy figyeli, tudja, hogy egy bal 2 az miért bal 2, vagy az 50 az miért 50, vagy mi az. Tehát, hogy ezeket az információkat ne csak az, hogy visszaadja, hanem hogy tudja, hogy mit ad vissza, hogy ezek az miért vannak odaírva, vagy mi az információ, és hogy mikor adja vissza. És így nagyon sokat készültünk erre a versenyre, és így igazából nagyon jól zárult én szerintem abban a szempontból is, hogy tök jó eredményt értünk el, de abban a szempontból meg pláne, hogy mindenki nagyon jól érezte magát, és a Laci is úgy meg tudta csinálni ezt, hogy
Tehát neki volt nyilván egy elvárása maga felé, hogy ezt ő minél jobb szinten, nagyobb profizmussal meg tudja oldani, és ezt ő tényleg így meg is csinálta, úgyhogy nagyon, nagyon sikeres volt. Hát ha tanulni, azt tudod holtig, természetesen lehet, és kell is. Mindig fejlődik az ember, én azt gondolom. Tehát mindig tapasztalsz, és minden egyes tapasztalattal gyorsabb leszel. Az idei szezont nem így terveztük. Hát azt nem így terveztük. Nem tudtunk az év elején rajthoz állni. Kocsi nem lett kész, volt sok ilyen egyéb, ami miatt ez így sajnos nem tudtunk teljes szezont menni. De jövőre szeretnénk, és jövőre igenis meg szeretnénk nyerni a bajnokságot. Hát ennyire ne szaladjunk előre, mert igazából nem tudok pontos dolgokat mondani. Nagyon szeretnénk egy Mitropa abszolút bajnoki címet nyerni. Úgy egyébként nem bántam meg semmit. Nem, mert nekem nem nagyon voltak lehetőségek. Tehát nem voltak olyanok, hogy választhattam volna ez meg az közül. Tehát vagy én egy elérhető megoldást kijártam, vagy nem volt út, vagy nem volt megoldás. Hát az életemnek a része, nem mondom azt, hogy az életem, mert nyilván tehát a családom van, a családom, de dobogom van. Dobogom van a rali. Hát nagyon sok lemondással jár. Hát ez irgalmatlan sok lemondással, meg nagyon sok energiával, nagyon sok idővel. Ugye az elején is, amennyit ugye említettem, beletettem abba, hogy szponzorkeresés, és az, hogy megteremtsem annak a feltételét, hogy tudjak indulni. Rengeteg anyagot készítettünk, kilincseltem, nagyon sok energia belement, nagyon sok idő. Az, hogyha mondjuk ezt az elmúlt 20 év idejét, energiáját másba fektetem, akkor mi lenne, azt nem tudom. De nem bántam meg, hogy ebbe fektettem, vagy hát, hogy ezt csináltam, vagy ezt csinálom. De az biztos, hogy nagyon sok lemondásra jár, és egyébként nem feltétlenül az embernek saját maga nagyon sok lemondás, hanem mondjuk a családja mond nagyon sokszor az emberről, mert nem vagy itthon, és elmész, havonta egyszer elmész több napra, és amikor itthon vagy, akkor is ugye nagyon sokat foglalkozol vele. Tehát azért ez nagyon sok lemondással jár, és de ez egy ilyen keserédes dolog. Legalábbis aki szeret, én szeretem csinálni. Tehát azért vagyok hálás, mert egyébként nekem a családom, ők támogatnak ebben. Tehát sosincs abból probléma, hogy miért foglalkozok ezzel, vagy miért megyek el. Így nyilván könnyebb. Ez helyzettől függ. Általában nem szeretek kapni. De ez a klasszikus izgalom, amit mondjuk nagyon sok embertől lehet hallani, hogy ilyen van egy gyomorgörcsszerűség, vagy ilyesmi a rajtba, ezért nekem sose volt. Tehát én mindig 20-as pózussal tudtam elrajtolni. Nyilván egyfajta adrenalin dolgozik az emberben, mert muszáj dolgozzon, de ezt én úgy nem érzem. Tehát ilyen nincsen. Egyszerűen szeretem csinálni. Tehát többször van olyan gyorsasági szakaszon, hogy az eszembe jut, hogy na igen, ezért szeretem csinálni. Tehát az, hogy ha mondjuk van egy olyan hely, hogy lehet kicsit kézifékkel lapjára menni, vagy egy olyan ugrató, vagy valami, hogy az embernek van egy pillanat ideje arra, meg az az érzés valahogy elkapja, hogy az autóban azt érzi így az egész szervezete, teste, hogy igen, ezért szeretem csinálni. Tehát, hogy az az érzés. De ugye egyébként nyilván ez egy feladat, tehát ennyi idő után, meg ennyi kilométer után ez egy feladat, odaállsz a rajtba, és meg kell oldani. Szereted megoldani, és akarod ezt, de ez egy feladat, hogy azon át kell menni nagyon gyorsan. És ezért dolgoztál csomót, meg ezért írtatok fel a pályát, és nagyon sok mindent tudsz, hogy melyik, tehát hogy fél át kanyarok, és ezt a feladatot kell megcsinálni. Én át tudok kapcsolni gépüzemmódba valahogy. Tehát most abból a szempontból, hogy mondjuk én azért mentem viszonylag sokat fejből. Tehát, hogy autóztatás, és vittem embereket, és én akkor is tudtam menni. Nem azt mondom, hogy ugyanolyan tempót, mint ha Gyurival mentem volna.
de gyors tempót. Azért fajta gépiesség, mert oda mész a rajtba, és tudod, hogy a feladatod, és hogy tehát mit kell csinálni. De azt nem mondom, hogy én ezt nem élvezem. Tehát nem olyan fajta gépiesség, hogy ez egy ilyen nagyon monoton dolog lenne. Tehát nyilván az, hogy az ember el tud, legalábbis számomra az, hogy én el tudok rajtolni, tök milyen versenyen, egy ilyen saját Mitsubishi-vel, amiről egy 10 évvel ezelőtt mondjuk, ha valaki mondta volna, hogy lesz egy ilyen Mitsubishi-m nekem, nem hittem volna el, hogy ez megadatik. De létezik, van, úgyhogy én élvezem vele egyébként minden métert, attól függetlenül, hogy ezt egy ilyen feladat, hogy egy ilyen autóztatás mondjuk, vagy az, hogy a Gyurival egy versenyen megyek, vagy én élvezek vele elrajtolni nagyon. Hát nagyon, úgy egyébként, nagyon. Sok minden van, amivel az ember úgy van vele, hogy azt el tudná engedni. Tehát a körülötte lévő. Például mondjuk a gumimelegítés. Hát az annál rosszabb dolog nincs a világon. Tehát borzalmas. Valami nem a világon, de hát egy rallival kapcsolatban az gyűlölöm. A pályabejárás is ilyen egy idő után, hogy nem kívánja az ember. Szóval csomó minden olyan dolog van, amit el tudnék engedni, de mármint, hogy jó lenne, hogyha anélkül működne. De maga egy gyorsági szakaszon menni, az egy szenzációs dolog szerintem. És az, hogy az autó azt csinálja, amit akarsz, és mint hogyha 4 kerekkel 4 végtagod lenne, és úgy vagy az úton, és jó, tehát én már ismerem azért ezt az autót szerintem. Nem azt mondom, hogy ki tudom autózni, mert ilyen azért nem nagyon létezik, legalábbis biztos nem az én esetemben. De azért nagyjából azt tudja csinálni az autó, amit szeretnék, és ez egy tök jó dolog, hogy egy ilyen, hát hogy egy magabiztos kontrolláltsággal tudsz versenyezni. De ha már a gumimelegítésről esik szó, mentünk Egerbe úgy, ugye nekünk volt egy ilyen teóriánk, meg még a mai napig sokszor ezt csináljuk, hogy keményebb gumit rakunk fel, mint amit kellene, mert ha keményebb a gumi, akkor kevésbé kopik. És jobban be lehet osztani. És volt olyan, hogy este kellett menni Egerbe, és már majdnem nem ilyen 0 fok, tehát ilyen nagyon hideg volt. 5-ös gumikon voltunk, tehát a kemény Pirelliken voltunk, és azt hiszem bátor sírok, és lehetünk sírokról, sírok volt a cél, és át kellett menni, azt hiszem Verperéten volt a rajt, 20 km, nem tudom mennyi. És megbeszéltük a Gyurival, hogy nem megyünk, tehát megállunk a cél után nem sokkal, hogy futópercre érjünk majd a rajtba, hogy az 5-ös, a kemény gumikat végig melegítsük, és hogy meleg, vagy legalábbis langyos gumikat tudjunk odaállni a Verperét. De ez nem tudom, sötét volt már este, nem tudom, 10-11, nem tudom hány óra volt. És a lényeg, hogy sírokon ülünk, így a kocsiba, egy útszélén így félreálltunk, és így bekúgtunk mind a kettőn. És egyszer csak így a Gyuri így riadt, hogy mennyi idő van, tudod, és nézünk, és úristen, sietni kell, tudod. De ott a szerencsénk, hogy Gyuri megriadt, mert lehet, hogy reggelig ott tartunk volna, és kikéstük volna mindent. Na mindegy, és akkor gyorsan elindultunk, és akkor gumit melegítettünk ott azon a 20 kilométeren, és másnap így a hátunk, hogy támasztja az ülés, minden lila volt, meg fájt minden, mert egyszerűen olyan szinten kell gumit melegíteni, hogy abba fáradtunk el. Meg mondta a Tomi is, a szerelőm, hogy a lengőkarok, nem tudom, szilentekem itt olyan oda lett, mert egyszerűen többet kapott, mint a gyorsaságén. Hát elsősorban ugye a családom, ugye szüleim, a feleségem, ugye a kisfiam, ugye a nélkülözésben, vagy azt, hogy nem vagyok itthon, ugye Grácz Feri, az elejétől fogva, ugye Olcer Dani a pályafelírás és feldolgozásban, egyéb dolgokban, ugye a Gyuri is, ugye Pap Tomi, aki szereli nekem a kocsikat, ő nagyjából minden kocsimnak a apukája. Ő is igazából ilyen baráti dolog, ez így köztünk. Tekertünk már föl autót annak idején, ketten fára, tehát régi a barátság. Hát még azért így vannak jó páran, de tudom, mindenkit sorolnék, akkor sose lenne vége, de így szerintem nagyjából így ők azok, akik közel vannak.